Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás április 2-án. Az első kérdés az lenne, mi foglalkoztatja őt, mik a gondolatai és tervei. Erre ez a felső kártya adja meg a választ. Itt található az egész világ, ami egy utazásra utal. Természetesen elképzelhető az, hogy ő külföldön tartózkodik, vagy tervez egy utazást. De most, ami bennünket illet, az egész világon ez a koronavírus, bizonyára ez is foglalkoztatja őt. Mert ez az egész világot érinti, és ő elgondolkozik azon, hogyan tovább. Pontosan ezt mutatja ez a kártya. És a második kérdésre ad választ, mik az ő érzelmei, tehát bepillantunk az ő érzelmi világában. Ez a kerék a sorsunkat szimbolizálja. Melyik úton megyünk tovább? Ő nem tudja, mert be van kötve a szeme. És ez őt kicsit elkeseríti, mert nagyon bizonytalan, hogy hogyan tovább. De nem csak őt foglalkoztatja ez a kérdés, hanem majdnem, hogy mindenkit az egész világon. De visszatérve erre az első kártyára, ez a kép középen azt is mutatja, hogy mik a tervei. Tehát neki vannak konkrét tervei, és azt ő látja, mint egy képet. Ezek a szimbólumok itt körülötte a négy évszakot jelentik, tavaszt, nyarat, őszt és telet, az pedig egy év. Tehát vannak tervei, amit ő egy éven belül meg szeretne valósítani. A harmadik kérdés pedig az lenne, milyen lépéseket tesz irányotokba. Ez a kártya a halál jele. Néhányaknál előfordulhat haláleset vagy örökség, de ez nem olyan tipikus, hanem ennek a kártyának van egy szimbolikus jelentése. Amikor mi valamit lezárunk, és ez pontosan arra vonatkozik, ami itt látható. Tehát ez a koronavírus, ami itt az egész világot foglalkoztat, ez a periódus, így mondanám, ez le lesz zárva, és kezdődik valami új, amit ez a hölgy itt mutat is. Neki egy kulcs van a kezében, és ezzel a kulcssal nyit egy új ajtót, egy új kaput. Ezek a lehetőségek, amik ránk várnak, és az befolyásolja a sorsunkat az egész világon. De ami benneteket int, a ti kapcsolatotokat. Ez a kártya mutatja, hogy ő lezár valamit, és nyitott arra, hogy köztetek egy új lehetőség nyíljon. És ez mutatja az ő nyitottságát is. Neki a kezében van a kulcs, vagy a ti kezetekben van ez a kulcs. Egy kulcssal lehet valamit lezárni, és lehet valamit nyitni. És ez a nyitottság, ez a napi energia. És ez volt a három kérdőjeles jóslásom. És ez volt a videóm. Köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!